Right after this, you will see on the center line the C-27 performing a high-speed sharp turn. A C-27 egy nagyon erős, nagysebességű éves fordulót hajt végre. So demonstrating the excellent strength of fuselage in this moment. Ezzel is megmutatta justified the 3G to the fuel. 3G-s túlterhelést nem szokták felhasználni ezekben a repülőgépek. Now, ladies and gentlemen, let's prepare for the next maneuver on display 9. That will be a complete barrel roll. Most pedig a következőben is tessék készíteni. 240 csomag simulás és sebesség, 110 felmérés, és most egy alsós megállapodás. Inside the aircraft barrel. Az organizmusban Okay, now right after this repositioning maneuver, ladies and gentlemen, on 70-80 degree left-hand pitch check to 3000. 70-80 fokos ugrás, 70-80 fokos emelkedés következik után, miközben is egy túldöntött fordulóval, egy úgynevezett wingboarderrel repül tovább a gép. Left maneuver perform along the display line. A következőben pedig, bocsánat, that's another roll. még egy Here comes, ladies and gentlemen, speed is actually now 110 knots, the lowest possible speed we use consideration. 110 csomóval repül a gép, amit valóban lassú, nagyon lassú. You can see also the ramp and cargo open, so simulating personal aircraft or material aircraft. És közben figyeljétek, hogy itt van a hátsó rámpája a beállszállítónak, és most elkérnős dobás szimulál, akár személyek, akár pedig utánpótlás is jöhetne a gépből. And the employment of the big chance to appreciate the 22 meters wingspan of the aircraft. Megint egy meglepő figura, a később következik, amelyben gyönyörködhetünk a 22 méteres messzállásásban. 210 csomóval repül ebben a pillanatban. Now back to full thrust, 9,400 horsepower, will push the aircraft in a left side turn. Eszköztárába tartozó manővert láthatunk, ezt az emelkedő manővert, aztán megint. Here comes the last roll of the Itt az utolsó rossó, tessék parancsolni. C-27 presentation. And right after this hard side turn, the crew is now preparing the aircraft for the last maneuver performed for this airshow that will be the final landing. És végül ebből a standard fordulóból, ebből a 90